Láttuk, hogy meg nem állnak a markológépek a lángok megfékezésére, de nem engedték be stábunkat az erőmély pernyehányó területére, a szerai tűzeset utáni állapotok bemutatására. Az üzemeltetők írásban akartak csak válaszolni a kérdéseinkre, mondván még tart az oltás. Itt állunk a telep kapujában, Lőrinciben, hiszen szerettük volna önöknek is megmutatni kameránkkal, hogy pontosan milyen oltási folyamatok zajlanak odabent, illetve hogy mi gyulladhatott ki egészen pontosan. A cég azonban megkeresésünkre azt válaszolta, hogy csak írásban hajlandó válaszolni a kérdéseinkre, úgyhogy nem tudunk bemenni a telepre. Videónkon látszik, hogy bár a sajtó kint maradt, a tevékenység haladt. Az oltás ellenére folyamatosan jöttek-mentek a teherautók, rajtuk az elhelyezendő szállítmánnyal. Pedig a lángokat 60-ban és az autópályáról is látni lehetett, nem beszélve a hatalmas füstoszlopról, amely kilométerekről mutatta a tűz keletkezési helyét. A füst csütörtök reggel is megmutatkozott. Víg Zoltán lőrinci első embere is látta a történteket, és amikor hallotta, hogy a szalmabálák égnek, igencsak furcsálta a füst sötét színét, és azt is, hogy sem az érintett vállalkozás, sem a katasztrófavédelem nem tájékoztatta a történtekről eddig. Ezügyben a város jegyzőjével közösen ott jártunk, korép levelet írtak a tűzoltóknak, hogy érdemi tájékoztatást kapjon az önkormányzat. A szalmabála maga az nem a fekete füstöt, nem tudom, hogy milyen jellegű szalmabálák lehettek, és semmiféle tájékoztatást nem kaptam. Ezzel kapcsolatban sérelmezem is egy kicsikét, hogy a katasztrófa védelem, amikor kivonul, a város polgármesterét nem tájékoztatja arról, hisz minden olyan kérdés, ami a várost érinti, az általában a polgármesterhoz szokott befutni. Én is rengeteg telefont kaptam, és nem bírtam rá válaszolni, csak azt tudtam, hogy tűz van. A vállalkozással egyébként a polgármester elmondása szerint jó kapcsolatot ápol a város, bár az erőmű városrész lakói is gyakorta ortanúja az arrafelé terjengő szennybűznek. Sok jelzés is érkezik a városvezetéshez a nem kívánatos szakhatásokról. A szélirány azonban általában kegyes a városhoz. A napi 50-60 kamion terhelése viszont erősen használja az utakat, bár Víg Zoltán szerint ebben is segítséget ígért a vállalat több 10 millió forint értékben. Bármilyen utat építenek, ezt a környezet hatást, úgymond ez a terhelést, ezt nem bírja ki egyetlen út sem. Folyamatosan tönkre mennek, talán 5-6 éve csináltuk meg az erőmű Molkút felül bevezető utat a 21-es felől, és már tönkre van menve szinte teljesen. Most a cég vállalta, hogy azt az önkormányzati utat, ami bemegy teljesen a pernyehányóig, az rendbe teszi. A városvezető szerint a jó önkormányzati kapcsolat ellenére tény, hogy a lakosságot zavarja a tevékenység, amellyel nem a városnak, hanem a szakhatóságoknak van teendője. Ők tudják, milyen tevékenység folyik ott. És azt is hozzátette, mindent összevetve a cég anyagi segítségét is, az emberek egészségénél semmi nem lehet fontosabb. A herédi polgármester már nem volt ennyire visszafogott az események után, amelyek több tízezer ember életét keserítik meg vélekedése alapján. Kómár József szerint itt is voltak bűzről panaszkodó lakosok, a tűz kapcsán pedig kifejezetten fel voltak háborodva. Kifejezetten fel voltak háborodva az emberek. Én magam is, mikor észleltem, mentünk ki a falu szélére, és kerestük. Először megijedtem, hogy heréden van valami tűz, de a falu szélére, amikor kiértünk, egyből tudtuk, hogy ez csak a pernyehányó lehet. Kómár József szerint a herédiek többször láttak már tüzet a telepnél, de ekkorát eddig nem. Az embereknek az a véleménye, hogy lehet, hogy nem is véletlenül gyulladt ki az a bizonyos anyagok, amik ott le vannak rakva. Felháborító, egyszerűen ezt nem tudjuk elfogadni, és nem értjük, hogy egyes emberek mit engedhetnek meg maguknak. Herét polgármestere aláírásgyűjtést is kilátásba helyezett fellépésként. A cég megkeresésünkre írásban azt közölte, a szakhatás csökkentése érdekében a telephelyre szállított szalmabálák égtek, a meggyulladt anyag túlnyomó rész szalma volt, amely a 4 éve lezárt szénhidrogénnel szennyezett iszapot, valamint szennyvíziszapot tartalmazó korábbi tároló mellett égett. Az esettel kapcsolatban nem zárható ki idegenkezőség sem, így az ügyben megteszik a feljelentést a rendőrség felé. A 90-es években valóban előfordult több nem jelentős tűzeset is, amelynek az oka a pernyehányon megtelepedett, és a nyári időszakban kiszáradt nád felgyulladása volt. Mióta a rekultivációs tevékenység során a pernyehányon zöld növényzet telepítése történik, a tűzesetek megszűntek. Hangsúlyozták, a tűzesethez kivonult katasztrófavédelmi mobil vegyi laboratórium hivatalból mérte a levegőben a veszélyes anyagok jelenlétét, a mérés nem mutatott ki egészségre ártalmas határérték feletti szennyezést.